Fotók, melyek egy életmunkásságát tükrözik. Az alkotójuk nagy műgonddal választotta ki őket, hosszú ideig gondolkozott azon, mi is kerüljön végül is a falakra. Aztán a sors különös kegyetlensége révén a bemutatót már nem érhette meg. Pedig Gottwald Károly a lelkében mindig is Tolnai maradt, és nagyon készült arra, hogy kedves városában olyan kiállítása lehessen, amely méltó az alkotó elismertségéhez, a sok évtizedes munkához, melyen megörökítette az évtizedek történéseit. Karcsival májusban találkoztam utoljára, és nagyon sokat beszélgettünk akkor, és szinte csak erről a kiállításról beszélt. Nagyon-nagyon készült, és én régebbi időkből is nagyon tudom, hogy Karcsi rettenetesen tartotta a tolnaiságát. Tehát neki nagyon fontos volt a tolnai származás, az, hogy itt mit mondanak az emberek a munkáiról. Én azt gondolom, hogy ő egy nagyon-nagyon jó fotóriporter volt. Ott volt a legfontosabb eseményeknél. És megörökítette, ezek ma már évtizedek múltán kordokumentumok. Nagyon-nagyon sajnálom, hogy nem lehet itt velünk. Én alapvetően nem fotóriporternek készültem, hanem inkább én ilyen fotoművészettel, klasszikus fotográfiával foglalkozó iskolába jártam, tehát nekem így alapvetően a fotóriporterkedés az így egy kicsit úgy idegen volt, nem is gondoltam, hogy én ebbe a szakmába fogok dolgozni, és hát akkor Karcsi bácsi mutatta meg így az első lépéseket, ő vezetett így be, mondhatom így, a fotóriporterkedés világába. Úgyhogy nagyon sok mindent köszönhetek neki, nagyon szerettem vele dolgozni, nagyon sokat tanultam tőle. Mindig csodáltam, ahogy ő sokszor kiment egy helyszínre, hogy pár képpel jött vissza, és akkor azért mindig volt benne egy kép, amiben úgy benne volt minden, lényegre terő volt, melyben mutatta a helyszínt, ahol járt, a témát. Tehát sokat lehetett tőle tanulni, tényleg ő már nagyon rutinból dolgozott, amikor én oda kerültem, talán akkor ő már 30x éve ott volt. Mindenben segített, lehetett tőle tanulni, elég, hát máshogy fotózott, mint mi, ezért tudtunk belőle mindig meríteni egy kis ikletet. Amit lehetett tőle tanulni, az a elsőképp a türelem. Ő nagyon türelmes volt, ami ebben a szakmában nagyon-nagyon sokat számít, mert tolerálni kell sok olyan helyzetet, amit elég nehéz. Úgyhogy főként ez volt az. Nagyon örülök, hogy a kiállítás rendezői ugyanazt a rendet követték, mint a Karcsinak a gondolatai. Nagyon-nagyon tartalmas a kiállítás azzal a koncepcióval, ami egy történet, nem Karcsinak a története, hanem valamennyiünk a története, egy történelem rajzolódik, ábrázolódik itt a kiállító teremben. Amit a szüleimtől kaptam, ízlelgette Karcsi ezeket a szavakat. Szakmailag felkészült volt, nagyon. Emberileg is felkészült volt. Rengeteg helyen megfordult, akkora tudást gyűjtött össze, általában a közélettel kapcsolatosan és kultúrával, mindennel kapcsolatosan fölkészült volt. Tudta segíteni az újságírókat, hogyha kellett. Egyszer meg is írta helyettem a tudósítást, amikor vidéken voltunk. Nagyon sok élményünk volt együtt. Nagyon-nagyon hiányzik. Mindig várom a telefonhívását. Szeri Árpi fogalmazta meg, hogy Gottwald, ez márkanév a fotóban, meg a megyében is. És hogy mondjam, mentalitásra, etikára, mindenben ott volt, ahol kellett lenni. Gottwald Karcsi, ahogy a szakma is hívta, arszpoetikája az volt, hogy vele van a nap. Ha elindul Szekszárdról, és mire elér Gyulajra, kisüt a nap. És ahogy közvetlen munkatársai emlékeznek róla, az tényleg így is volt. Vele volt a nap. Szeptember 13-áig még emléke él a falakon is, a Magházban.